valaki ír a kezeddel. Versek vasárnap délután. Alkonyi órán lámpafénnyel a sötétet melegíti. Füst Milán versei. Tavaszi dalvándordal. Tavaszi szél fújja már a varga kötényét, kigörbe utcába, kicsi boltja elé, kiült, kirakta műhelyét is, és alkonyi órán lámpafénnyel a sötétet melegíti. Helyszeszélyes még az idős, a lánykáknak pajkos, szélhullám mossa csiklándó nyakát. Hely, elfeledem én is bús komorságomat, föltettem életem egy lenge levélre, és én is elmegyek, hová a szél sodor. A magyarokhoz. Ó, jól vigyázz, mert anyád nyelvét bízták rád a századok, s azt meg kell védened. Hallgass reám! Egy láthatatlan lángolás teremté meg a nagyvilágot, s benned az lobog, mert néked is van lángod. Szent e nyelv, s több kincsed nincs neked. Oly csodás nyelv a magyar, révület fog el, ha rá gondolok is. Ne hagyd tehát, hogy elmerüljön, visszasüllyedjen a ködbe, amelyből származott e nemes szép alakzat. Rossz idők futottak el feletted, megbontott a téli gond, és romlásodat hozta. Megtapottak, megbolygatták hitedet, az eszed megzavarták, szavak áradatával ellepték világodat, áradás szennyével borították be kerkeid, vad vízi szörnyek ették virágaid, majd a vadburjánzás mindent ellepett utána. Oly termés volt ez a térségeken, emberek, hogy üszökké vált minden, aminek sudárrá kell leszöknie. De légy türelmes, szólok hozzád. Vedd a Libanon ős cédrusát, e 3000 éves szűzet. Ráhivatkozom, mert onnan vándoroltam egykor erre. Tekintsed őt. Türelmes pártájával hajladoz a szélben, nem jajong, de bölcsen hallgat, s vár, míg a negyedik nagy évezredbe kibonthatja gyümölcsét a nagyvilág elé. Stán ez a sorsod itt, ki fénnyel sötétséget oszlat, holtat ejt, s élőt emel, borultodra majdan rátekint. Halld meg szavam, én prófétáktól származom. Önarckép. Horgas elméjű, szikár aggastyán akarok én is lenni. Olyan, mint maga az Úr. S ha majd számon kérnéd tőlem a gyermekeimet, megvetéssel fordítom el akkor a fejem. Mert nincsenek gyermekeim, e vigasságban nem volt részem. Mint az arab szamár, ki megszagolván honni földjét új ösvényre fordul hirtelen. Úgy indultam el én is egykor biztos utamon, és nem az öröm útját választottam én sem, ám a kopár sivatagét, hol vörös a földek szintje, s nem legelés semmiféle nyáj. De hol majd megpróbáltatik, ki mit bír el? S ha nem áldott az égi atya enni, azt kitartom-e? S a szomjúságtól majd jajongok-e? S a bitangságban majd, hogy elbitangolok-e? S minden tudásban kerestem egyre új tudást,
s a dicsőségben nagyobb dicsőségeket, s hol világos volt az ég, nagyobb világolást, az asszony ölnél égetőbb és még nagyobb sötétet. Úgy látom, öreg ember, én már nem leszek. És most folytassam a régit addig is. Ó, jaj, kiáltanám egy ablakból talán. De gúnytól félek, s elbúvok magamba. Négy izzó fal mered reám csupán, az Úristennek vörhenyes haragja. Majd bólogatva lassan elmegyek, s mint ki régen hordja már szívében a halált, kárvallott, számadó, megbántott, régi szolgas, ki bírót ment el keresni, de nem talál. Levél a rémületről. Mellemen a lovagrend keresztje, panyókára vetett köpenyemen violaszínű sújtás, s a lovasok könnyű bánatával arcomon kocogtam nemrég társaimmal, hogy a békekötés első híre jött Madrid felé. Amerre jártunk, szinte visszahúzódtak a vizek is. A nép bezárta ajtaját előttünk. Vad kutyáimat szitták a falu végeken. Nem tudta persze más a titkomat, hogy nincs mit félniük, mert durva kezek közt is lágy maradtam. Lám, akár az erdők vagy, amikor megmozdul, vagy zizzen lábaid alatt a gaj. Hát így nagy itt a félelem, hogy sáppadozók tőle éjszakáitok, s kín házatok előtt az őr, hogy rémülete meg ne lássék rajta, rémítőt kiált. Hát ebből áll, hogy még egy napot csensz magadnak, ember, még egy csókot, kortyot, csillagtüzeket, és elmenekülsz véle, mint a tolvajok. Szabályosabbnak hittem ezt a létet eddig. Ma már megvetem. Sietni kell, és félni, emberek. Nem nézhetem a holdat lassan is. Ez szép világ, hát nem enyém. Ó, hagyjatok! Hadd sírok még ezen. Mert tegnap ifjú voltam még, szívem oly ifjú volt, s mint álmos, nehéz hajnalon alvó vizek, ma már olyan. Sötét és hallgatag. Kifordult sarkából az életem. Ó, némely látomás felér egy ezred évvel. Mindegy. Semmi baj. Én futni nem fogok.
az igaz bíróhoz. Ki egyformán osztott szemeidnek fényét, mint a nap, s hisznek-e benned, vagy sem, szidnak-e, szeretnek-e? Nem bánod, és látják-e, hogy életet oszt fénylő melege szemeidnek? Te csak derűsen mosolyogsz, s elrévedve osztasz, s két jó kezed osztva mozog, mint a szorgalmas magvetőjé, kit bárgyú szomszédja gennyes ajakakkal hiába szidalmaz. Téged fennhangon nevezünk, téged elképzelünk, igazság, hatalmas nemtő. Te voltál mindig a bölcsek képzelete, s mint a foszfor úgy világít te néked a dolgok lelke éjszaka. Jóság és okosság te benned egyesülvén vannak. S téged dicsőít szavam először, hogy szólalok, s nem halkan többé, de önérzettel, mert fennhangon szóljon a hívő. Egy férfihez szólok most, s hozzá intézem e szavakat. Néki dicsérem a fényt, mert ő tudja, hogy van, s várom, okos szeme mind fénylik, mind nyílik szája feleletre. Én az életet már láttam. Nem félek és nem várok, ki megszólít, megvetem. De szilárdan, szépen állani akarok, s élni, mint az elfáradt oszloptartó leányok. Szeretni, kit eddig megláttam, derékha volt, és menni mind előre, daccal, s meghalni azután. Meglátni végül is a fényt, mint aki eltévedt és sokáig botorkált egy vak alagútban, a sötétben, s feljutott végül a napfényre, gyönyörű szép hajnalidőben. Mózes számadása. Miután lejöttem a hegyről, Uram, hol is veled beszéltem a csendben, ki vagy a jóság. Ők tobzódtak a völgyek alján, el nem mondhatom, hogy ott mi volt. Magának hamisságból épített fel várakat a nép, de még az inge szövetét is csalafintaságból szövé. Nem bíztam én ott semmiben se, nem a gyermekben, ki megfogant. De már ahogy megnéztek a nők is, ama kőtáblákat cipelő öreget, egy már haragra is erőtlen aggastyánt, aki akkor tájt valék. De minden egyéb is, mi ottan élt, rajzott, vagy sarjadott a tágmezőn, a gyűlölettől volt annak förtelmes az ereje. S egy új világ épült fel így világod ellen, amíg távol volt szemem, s megdönthetetlen állt előttem, mint az éj maga. Meg kellett törnöm végül is. Így volt megírva rólam. Fáradt voltam én. S a vállaimmal kellett volna kivetnem négy sarkából minden nagyvilágot, úgy, mint egykoron, s jajonganom megint akár a szél, vagy átüvöltenem az éjszakát. És bizony, már ehhez vén valék, Uram. És így törtem hát el szegény kőtábláidat, s ígéretednek földjét is majd, így nem láthatom. Thank you.
Zsoltár. Ó, uram, engem bántanak. Csendes vagyok, félek, kis helyre sarokba meghúzódom, és utánam jönnek, üszkösbottal szurkálnak szörnyű módon, fázékony testemmel jeges vízbe rántanak. Ó, uram, én mozogni nem kívánok. Én pici helyen dideregve ülni akarok, én komplikációktól félek, s tiszta ruhámmal, ujjaimmal ragadós mészfürdőbe lök az álnok, és kijövök, és piszokban élek. Én sírni sem akarok, és szemeim mély kútjai a vizet zuhogva ontják. Én más lehelletét útálom, s gyakorta mosom kezeim. Miért kell hát érintkeznem, miért kell élnem, miért nem bontják hűs, tiszta örök ágyam, tiszta angyalok? Vagy miért, hogy ebszájjal magamtól mindenkit el nem marhatok? Ha csontjaimat meg kelletik adni, arany. Vadiramban fut-e vadfogat, és mintha biztos célba vinne, jó födél felé, befut az agság, kórság, a foghíjasság öveibe, s majd a nem lét boldog őslakói közt megáll. Nem baj, nem sírok. Ó, fussatok hát a vadlovak, s úgy száguldjatok vélem, hogy az emberek erdeje zúgjon, se lássak, se halljak, csupa vadság legyen a szívem, mint a vadászé, ki ölni megy el, nem fél, nem tekinti fenn a teremtőt, nem lesi arcát, borús es, hogy mint ítél, mikor kirepül majd a magolyó. De így szól, ez a rend. Meg kell hoznom az áldozatot, meg kell halnom. Ki voltam éhes, mint a kígyók, lusta, mint a krokodílus, s pusztító kedvű, mint az apokalipszis sárga lovasa, s a mohóság vadfoltjai mozdultak meg a szememben. Hát, ennen balsorsodat siratod. Tekintsd az ég madarát, ki segít annak, ha sikolt? Vedd a tölgyet, az óriást, mikor nyögve törik el a viharban. Tekintsd a borjat, amely még szopnas a hídra viszik, és minden egyebet, ami szomorún megy, nem áhított célja felé. S a víjogó kesejükről írd majd meg végül is himnuszodat a világon, s arról, hogy szebbnek ítéltetett a tört szem itt, mint a ragyogó. Hol vagytok, ó szemeim, kik, hogy áldottnak véltetek egy arcot? S hol vagy, ó csodálatos fülem is, amely oly hegyes lett, mint a szamári valamely édes bús nevetéstől?
S hol vagytok fogaim, ti vérengzők, kiktől felserkent nem csak a szamóca, de az annál duzzadtabb, spirosabb ajak is? S hol vagy te mellemnek, hogy irtózatos dalolása? S hol a kín, és hol az áldás, amelyet most hiába keresek eszelős utajmon gorbebottal a kezemben? Loholni bolondul, kergetni az őzet, az őzlábut, s utána ledőlni, susogni nem is neki, de a holdnak. Holmi rejtelmekről, amelyeket senki sem érthet egészen, s amelyeknek zaklatott boldogság mindenkora neve. Hol vagytok ki mozgalmak és fekete átkok, örök sietés, hol a mohó száj, s hol a nevetésem? Úristen, hol a nevetésem? S a tártalan zokogás is, mikor döngő hajnalodások vértelen messzeségei hányszor leborultam a sötétben eléd. Hallgass rám, új ifjúság! Volt egy öreg görög egykor, ki felemelte két kezét, mint a szobor, s az ifjúságát visszakövetelvén mondott Aeschylosi átkot arra, aki tette, hogy így meg kell az embernek öregedni. Félig vakon állt a hegyen, csupa sugárzásba merülve, őszhaját verte a szél is, s pisla szeméből könnyei hultak az istenség magasztos lába elé. S mégis szava dörgött, szavaitól megállt a malom, megrendültek a dombok, s az öt éves kos is felemelte rá a fejét. Ám de az istenség nem nézett rá, nem felelt akkor az öregnek, sírt az istenség. Mert mintha dobokat vernének a fülébe, tompa dobot, s erre felelne a hegyomlás, a fegyomlásnak felelne a tenger. Oly nagyjá nőtt meg előtte, s oly szenti az öregség ősi nyomora. Mert is ott állt ő már önnön sírja előtt, s még mindig törölve a széllel, s még egyszer hangoztatni akarván igazát, mielőtt elomolna. S aztán hát elment persze, csend lett végül is a vidéken, de a szívében is csupa csend volt már akkor, el ne feledjük, s egy másik, még nagyobb figyelem, s a feje körül tompa terengé. Füst Milán verseit Ojtai Andor, Borbicki Ferenc és Pap János előadásában hallották. A tavaszi dal, vándordal és az öregség című verseket a szerző mondta el. Zenei szerkesztő Barlai Zsuzsa, a műsort Varga Zoltán szerkesztette.